Üdvözlöm a kedves nézőket! Én dr. Galgóczi Tamás vagyok, Budapesten lakom, és nagyon-nagyon régóta vitorlázom, mindestova 1960 óta. Most ez a vitorlázás többnyire versenyzés volt, illetőleg hát több olimpiai és egyéb hajóosztályban versenyeztem elég eredményesen, de emellett a vitorlás versenyzés mellett mind a Balatonon, mind mindenféle tengeren műveltem. Nagyon nagy hobbim és nagyon nagy kellemes kikapcsolódás a túravitorlázás. A túravitorlázáson belül is a tengeri vitorlázás, különösen az Adrián, mert az Adrián valami olyan félelmetes a gyönyörű tenger, amilyen szerintem az egész világon nincsen. Az a félelmetes gyönyörűség abban adódik, hogy tele van apróbb, kisebb-nagyobb szigetekkel, zátonyokkal, a kontinentális részt, tehát a tengerpart is maga is hegyes, völgyes, zegzugos, tele van sziklákkal, tele van növényekkel, szóval nagyon szép, az egész látvány, mint olyan. Na most ezen az alapon, hogy én már tudtam vitorlázni, és meg tudtam szerezni a tengeri jogosítványt, sűrűn eljárunk vitorlázni a tengerre, ezáltal a évente egyszer egy teljes hét, és hát ezt általában bérelt hajóval csináljuk, de most a bérelt hajóknál az a helyzet, hogy itt különféle nagyságok vannak, és különféle biztonsági és komfortális fokozatok. Az olyan 42-45 lábastól fölfele, ez abszolút komfortosnak tűnik. Ezekben általában hideg-melegvizes fürdőszobák vannak, olyan zuhanyzók, hogyha az ember kijön a tengervízből, a sós vizet rögtön le tudja meg zuhanyozni. Több száz literes hűtőszekrények, gáz, melegítő, gázrezsók, gázsütők. Jobb hajókban televízió, amit lehet működtetni akkumulátorról, vagy a parti kikötés esetén 220 voltra. Tehát egy komfort érzetet az embernek, és általában ez a hajók olyanak, mint egy másfél-két szobás lakás, ami 6-8 ember, jó embereket feltételezve el tudnak tenni. Most ezeknek a tengeri vitorlázásnak az a nagy előnye, hogy egy olyan 2500-3500 euró közötti árban lehet ezeket kivenni, ezek általában 8-10 személyesek, hogyha ezt megnézzük az apartmány árakhoz viszonyítva, akkor tulajdonképpen személyre vetítve nem kerül többen, mint egy akármilyen közönséges apartman Horvátország bármilyen részen. Most itt általában az a cél, hogy az ember behajózik, ez maga egy nagy kaland, mert hát a hajóba beköltözés, a élelmiszereknek, a ruháknak az elpakolása, elrendezése, a hajó felszerelvényeknek a megtanulása, az elektronikus berendezéseknek nagyon fontos az a GPS, tehát a műholdas navigációs rendszernek a megtanulása. Ezek komoly dolgok, amiket az embernek nagyon meg kell tanulnia, az, hogy a tengeren később kellőképpen tudjon tájékozódni. Na most ezekkel a hajókkal általában feltétlenül kell egy tengert nagyon jól ismerő és tengeri hajóvezető képesítése rendelkező embernek. Ez adott esetben lehet egy bérkormányos is, aki általában nem csak a hajót el tudja vezetni, hanem többnyire olyan helyismerete rendelkezik, ami a legszebb helyekre el tudja vinni a kedves utasokat. Na most ezeknél a tengeri vitorlázásoknál azt kell tudni, hogy általában a tengerek bizonyos szempontból kevésbé veszélyesek, mint a Balaton, mert kiegyenlítettebb víznagyságok vannak, a szél előre kiszámítható, rettenetesen jó a meteorológiai előrejelzés, a időelőrejelzés, és bizonyos rendszabályok esetén ez egy teljesen biztonságos valami.